Űrtechnológia a szántóföldeken. A precíziós mezőgazdaság napjaink legdinamikusabban fejlődő tudományágazata. Ez a gép például képes számolni a búzaszemeket, így akár 2 centiméterenként tud változó tőszámmal vetni. Ez a precíziós mezőgazdaság lényege. Pontosan annyi nyersanyagot, pontosan ott kijuttatni a szántóföldre, ami a legjobb eredményt hozza. Tehát itt egyrésztől az input anyag kijuttatásából adódó megtakarítások a fontosak, másrésztől természetesen ugye azok a biztos hozamok, amiket el lehet ezzel érni. Tehát nem a hozam maximalizálásra törekszünk, hanem a jövedelmezőség maximalizálására. A precíziós gazdálkodás forradalmát az informatikai eszközök és a tudásbázis megteremtése hozták el. Ma már műhold fölvételekről lehet kísérni a vetések állapotát, a talajminta vegyi és biológiai elemzését pedig akár egy kézi szkennerrel is el lehet végezni. Itt ez olyan, mint 80-as években volt a számítógépek elterjedtsége úgy általában akár a munkahelyi vagy lakossági környezetben. Egy abszolút felfutó időszakban vagyunk, az emberek most kezdik el megismerni, illetve felismerni ennek a szükségességét. És úgy gondolom, hogy akár a vajdaságban, vagy akár a magyar mezőgazdasági területeken ennek mindenképpen egy olyan létjogosultsága van, amivel felzárkózhatunk a világ élvonalához. A mai mezőgazdaság legnagyobb kihívása egy globális probléma. Növekvő népesség mellett egyre csökken a termőterület nagysága, azaz egyre több táplálékra van szükség, miközben meg kell őrizni, sőt javítani kell a talaj termőképességét.